Sziasztok, Nagy András vagyok Budapestről, és Firenzében töltöm a napjaimat már lassan 3 hónapja. És igazából szeretném megköszönni az EFS-nek azt, hogy most itt lehetek, az összes önkéntesnek és az összes irodai dolgozónak, mert nélkül egészen biztos, hogy nem lehetnék most itt, és boldog karácsonyt kívánok mindenkinek. Sziasztok, Taplánszky Martin vagyok, cserediák Lettországban. Szeretném megköszönni az EFS Magyarországnak, hogy a csereprogramon vehetek részt. Boldog karácsony! Sziasztok! Bálint Zsófinak hívnak, és cserediák vagyok Izlandon. Szeretném nagyon megköszönni az EFS Magyarországnak ezt a lehetőséget, és nagyon-nagyon boldog karácsonyt kívánok! Én Anna vagyok, az USA-ban, Kansasben vagyok, cserediák, és nagyon szépen köszönöm, hogy lehetővé tettétek nekem ezt az évet, és nagyon boldog karácsonyt! Sziasztok! Kuruc Bianca vagyok, és itt vagyok Törökország legmelegebb városában, Adanában, és ezért csak az EFS Magyarországnak lehetek hálás, és persze a családomnak, de ha nincs az EFS, akkor én sem lehetnék itt. Szóval köszönöm szépen ezt a lehetőséget, és bár itt nincsen karácsony és ilyen ünnepek, de azért a hangulatom megvan, szóval mindenkinek otthon nagyon boldog karácsonyt, és nagyon boldog új évet szeretnék kívánni. Sziasztok! Lopuk Regi vagyok, az EFS Örösháza körzetből. A csereévemet Hondurasban töltöm, és csak meg szeretném nektek köszönni, hogy az ünnepek közelettével, hogy itt lehetek, mert nélkületek ez lehetetlen lett volna. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, és boldog karácsonyt kívánok nektek. Így 36 fokban. Sziasztok! Én György Kinti vagyok. Sziasztok! Én Hasány Réka. Mindketten Ausztriában vagyunk cserediákok, és szeretném megköszönni a magyarországi EFS-nek, hogy itt lehetünk, és szeretnék boldog karácsonyt kívánni. Sziasztok! Én Mester Bori vagyok, és most egy évet Mexikóban töltök az EFS Magyarország segítségével. Nagyon szépen köszönöm az egész EFS-nek ezt a lehetőséget. Vagyok Kolumbiában, vagyok cserediák. Csak nagyon szeretném megköszönni, hogy itt vagyok, és az EFS egy hatalmas család, és tudom, hogy ott vagytok nekem, és én is nektek ott vagyok. Csak kellemes karácsonyi ünnepeket szeretnék kívánni. Sziasztok, Norbi vagyok, és köszönhetnek a EFS, hogy most ebben a csodálatos országban, Svájcban élhetek. Előre is boldog karácsonyt és sikerekben gazdag új évet kívánok mindenkinek. Sziasztok, Fruzsi vagyok, az USA-ban vagyok cserediák, és szeretném megköszönni az EFS Magyarországnak ezt a csodálatos évet és a lehetőséget. Boldog karácsonyt! Vidar Kinga vagyok, és most az USA-ban vagyok cserediák. Szeretném megköszönni ezt a hatalmas lehetőséget, hogy itt lehetek, és szeretnék nagyon-nagyon boldog karácsonyt kívánni, és boldog új évet. Sziasztok, Csenge vagyok Mexikóból, és szeretnék köszönetet mondani az EFS Magyarországnak azért, hogy megtapasztalhatom, hogy milyen 32 fokban karácsonyozni. Szóval köszönök mindent, köszönöm ezt a fantasztikus évet, és boldog karácsonyt! Sziasztok, Ahol Szabina vagyok, én Németországban vagyok cserediák. Először is boldog karácsonyt szeretnék kívánni az EFS-nek, és köszönöm ezt a lehetőséget, hogy itt lehetek. Hello, Imre Nati vagyok, és a magyar EFS által vagyok cserediák az USA-ban. Szeretném ezt megköszönni a magyar EFS-nek, és kellemes ünnepeket kívánok. És éppen a Westbankon kicsit várva a vonatot, de ez nem olyan lényeges, és most ugyanezt magatot is el szeretnénk mondani nektek. So, ich heiße Györfi, ich bin jetzt eine Austauschschülerin in Österreich. Ich bin Hasány Réka. Ich bin auch ein Austauschschülerin in Österreich und wir wünschen liebe Uberische AFS frohe Weihnachten. Hola a todos, mi nombre es Chenge, estoy en México ahora y gracias por AFS Hungría por la oportunidad de conocer cómo es Navidad cuando la temperatura es 32. Entonces, gracias por todo, gracias por este año fantástico y feliz Navidad. Mani sauc Martins Taplánszky. Es esmu apmaiņas skolēns šeit Latvijā. Paldies EFS Ungārijā, ka es varēju atbraukt šeit uz Latviju. Priecīgus Ziemassvētkus! Soy Regi y ahorita estoy aquí en Honduras. Quiero solo agradecer porque puedo estar aquí en Honduras. Muchas gracias y feliz Navidad.
Şimdi Türkçe, ben buradayım Türkiye'de ve bunun için Afese Macaristan'a çok minnettarım. Herkese çok teşekkür ederim. Türkiye'yi çok seviyorum ve herkese mutlu Noeller ve mutlu yıllar. Tamam, görüşürüz. Remélem ennyi mosolygás elég volt. Hi, my name is Anna. I'm exchange in the US right now, in Kansas. Thank you so much for everything, and I wish you a Merry Christmas. Ciao a tutti, io sono Andreas di Budapest, sono qui a Firenze da 3 mesi ora. Io vorrei dire una grande grazie per tutti a EFS Ungheria, tutti i volontari, tutti i lavoratori di ufficio, perché senza voi io non potrei essere qui al momento. Anche auguri di buon Natale, grazie. Dankeschön, frohe Weihnachten. Gracias por toda la EFS Hungría para esta oportunidad. Feliz año nuevo y feliz Navidad. Jag heter Zsófi, och jag skriver mig av Islandi. Jag vill tacka för er EFS och Ungverjland för detta tillfälle att fara till Island. Glädjelig jul! Hi, it's me, Natalia Imre. I'm an exchange student with the Hungarian AFS in California. I would like to say thanks and say Merry Christmas and Happy New Year to the Hungarian AFS. Grüezi, ich heiße Norbi und danke der EFS, dass ich jetzt in diesem wunderschönen Land in der Schweiz sein kann. Vorher schöne Weihnacht und gutes neues Jahr. Entonces, Feliz Navidad y Feliz Año Nuevo. I'm Kinga Vidor, and I'm an exchange student in the US right now. I just wanted to say thank you for this amazing opportunity and wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.